Sziasztok! A mai kísérletünk során szükségünk lesz egy üres sörös dobozra, egy fazék hideg vízre, és ugye majd egy csipeszre. A kísérlet során ebbe a üres sörös dobozba egy kis vizet öntök, aztán pedig felteszem a gáztűzhelyre, és megvárjuk, amíg a sörös dobozban lévő víz felforr, és a gőz kiszorítja a dobozban lévő levegőt. Most pedig ide raktuk a hideg vizet, és lassan, mikor már elkezd rendesen gőzölni, akkor át fogjuk fordítani a sörös dobozt ebbe a szájával lefelé, ebbe a fazék vízbe. És amint láthatjuk, a sörös doboz összerándult. Mi a tanulság? És itt látjuk, a sörös doboz teljesen összerándódott. A forralás következtében a levegő kiszorult a sörös dobozból, mert gőz keletkezett, vízgőz keletkezett. Most amikor ezt a sörös dobozt levettem a gáztűzhelyről, és belefordítottam a hideg vízbe, a benne lévő vízgőz lecsapódott, így a sörös doboz belsejében lecsökkent teljes mértékben a nyomás, és gyakorlatilag a levegőnek a nyomása így összeroppantotta ezt a sörös dobozt. Köszönjük a figyelmet!